nem fér el több ridikül. Egy rúzs, két rúzs, meg a huszadik túl kevés. Egy konyha kés. Na meg itt van két bankkártya és túlélése mindig kész. Egy rendes nő minden terhet elbír, pont mint egy ridikül. Sok szeretettel köszöntöm Önöket! Ez itt a Ridikül, egy műsor nőknek, de azért egy kicsit nekünk, férfiaknak is. Mai témánk címe: Aranyanyú. Vendégeink: Beke Zsuzsa, kommunikációs vezető. Eredetileg külkereskedelmi üzemgazdász. A kezdetektől részt vesz a Richter Aranyanyú díjszervezésében, a zsűri egyik tagja. Dr. Mangó Gabriella, házi orvos, természetgyógyász, költő, író. Az Aranyanyú díj Ridikül külön díjasa. Meggyőződése, hogy a munka a megnyert díjjal nem fejeződött be, hanem ellenkezőleg most kezdődik. Schuster Barbara, koordinátor a Vertebra Alapítványnál. Az Aranyanyú díj egyik idei nyertese. Saját gerincműtéte után határozta el, hogy gerincferdüléses betegek támogatásával szeretne foglalkozni. A beszélgetést vezeti, ahogy mindig, Jakubcsek Gabriella. Szerencsés helyzetben van a Ridikülben, mert annyi kiváló civilembert ismerhet meg a műsor kapcsán, mint senki más. Hölgyeim, Önöké a szó! Jó napot kívánok! Hát kérjem szépen, Magyarországon már 28 olyan hölgy él, akinek nagyon komoly díja van, ez pedig az Aranyanyú díj. A díjat olyan nőknek ítélik oda, akik klasszikus női segítő szakmákban dolgoznak, a munkájuk nélkülözhetetlen, mégis csekély anyagi és erkölcsi támogatásban van részük. Ezért nagyon fontos az, hogy erről a díjról beszéljünk. Zsuzsa, hogy született a díj? Igen, a díj tulajdonképpen úgy született, hogy 5 évvel ezelőtt Rácz Zsuzsa írónővel, még akkor teljesen ismeretlenül egy reggeli műsorba voltunk behívva, ő az éppen megjelent könyvéről beszélt, én pedig azt hiszem, hogy a gyógyszerár támogatások aktualitásairól, és rettenetes állapotban ültünk a sminkszobába reggel 6-kor. Nem ismertük egymást, de elkezdtünk beszélgetni, és gyakorlatilag az első 5 percben kiderült, hogy mi nagyon jól megértjük egymást, és a Zsuzsi elmesélte, hogy elképesztő mennyiségű olvasói levelet kap a megjelent könyve kapcsán, és hogy fogalmunk nincs, hogy nők milyen élethelyzetekkel küzdenek ebbe az országba, és hogy egyébként milyen problémákat oldanak meg egyedül, minden segítség nélkül, szociális háló nélkül. Én pedig mondtam neki, hogy én pedig egy olyan magyar gyógyszercégnél dolgozom, akiknek fontosak a nők, és régóta gondolkodunk azon, hogy milyen olyan programot tudnánk elindítani, ami valahogy az átlag nőnek segítség, a nők társadalmi megbecsültségét javítja egy kicsit, megszólítja őket, és akkor ezt követően találkoztunk, elkezdtünk gondolkodni, és maga az Aranyanyú díjnak az ötlete tulajdonképpen a Zsuzsi fejéből pattant ki, mi pedig hozzátettük a saját kreativitásunkkal, amit tudtunk, illetve hát a megvalósításban nagy szerepünk van. Nagyon fontos dolog lehet, hogy... Mindig úgy gondolom, hogy sokkal több ember gondol jót, vagy szeretne segíteni, de kevesen tudják ezt érvényesíteni, és ezt most tényleg azért mondom neked, mert számtalan vállalat van, akinél látom, hogy hogy siklik el, és most nem a vállalatról szeretnék beszélni, hanem arról, hogy beviszel egy ötletet, és arra van fogadókészség. Tehát az már magában véve szerintem egy jó ötlet, hogy valahol a te kreativitásod, vagy ötleted ezek szerint át tudott menni egy ekkora szűrőn. Hát, Zsuzsa ötlete, igen. Te közreműködésed és egy óriási támogató. Igen, egy nagyvállalati kultúrában ez egyébként úgy van, ahogy mondod, nem evidens, hogy egy ilyen ötlet rögtön pozitív fogadtatásra lehet. És én magam is egyébként közgazdászként egy kicsit bizonytalan voltam abban, hogy ez hogy fog menni, de gyakorlatilag az első év akkora siker volt, hogy látszott, hogy erre nagyon nagy igény van. Tehát, hogy van igény a pozitív példákra, nyitottak rá az emberek, és tulajdonképpen csak meg kell találni azt a csatornát, ami megszólítja őket. Barbara, beszéljünk a pillanatról, amikor megtudtad, hogy ezt a díjat megkapod. Kitől tudtad meg? Azt, hogy a díjat megkapom? Hát azt a díját a dolgálán derült. Na, de hogy jelöltek, azt várjál. Nem. Hát azért ennek ugye igen, van egy igen, jelölése. A jelölés. Olyankor az ember már gondolja, hogy hát ez egy hétfői nap volt, amikor felhívott ennek a projektnek a vezetője, és értesített erről, hogy egy édesanyja jelölt, akinek a lányát táboroztattam idén, és már a döntőbe kerülésről
értesültem. Tehát arról a jelölésről nem is, csak arról szólt a hír, hogy 400 közeli jelölés érkezett, és hogy én ezek között, a hölgyek között döntőbe kerültem. Tudtál a díjról? Ismertem ezt a díjat, igen, és nagyon sok hölgyet ismerek, akinek a munkáját amúgy figyeltem, vagy kicsit közel áll hozzám az, amivel foglalkoznak, és ezért aztán rögtön rámentem az Aranyanyú oldalra, és akkor úgy gondoltam, hogy ez már egy nagyon rangos valami, hogy én ide bekerültem ebbe ez a társaságba. És Gabriella pedig az első, aki olyan díjat kapott, amit eddig még egyik Aranyanyú sem, igen, hiszen igen, ő Ridikül külön díjas lett. Picit! Kezdjük az elejéről, mert az ez nagyon fontos dolog, hogy ti honnan jöttök. Honnan indultok? Tehát honnan van, mert az, ahhoz, hogy egy embert megismerjünk, hogy mitől van ez az elképesztő elhivatottság bennetek, ahhoz biztos van egy családi háttér, egy megmérettetések az életben. Gabriella? Mindenkinek vannak sorsfordító esetei, lehet mondani. Kezdjük ott, hogy mondjuk ez nem derült ki a forgatáson, és az Aranyanyú kapcsán sem került szóba. Annál is inkább, mert úgy gondoltam, hogy a munkámhoz igazából ez úgy nem tartozik hozzá. Én koraszülöttként születtem, RH összeférhetetlenség miatt, háromszor volt véletömlesztésem, tehát már az elején elkezdődött a két véglet, hogy meghalok, vagy életben maradok. Aztán utána a következő nagy sorsfordító volt az életemben, lehet mondani, amikor ott hagytam a belgyógyász szakmát, és kimentem házi orvosnak. Azért is, mert akkor már megvolt az első gyerekem, 6. év végén, ahol ott szintén választani kellett, hogy hivatás vagy család. Egy nőnél, pláne aki orvos, azért ez egy elég nehéz megoldani nagyon sokszor, és úgy gondoltam, hogy eleve azzal, hogy az egyetemet és a gyereknevelést elindítottam az elején, így indult gyakorlatilag az orvosi pályafutásom. Utána a házi orvosi munkát a maga 4 óra stabil rendelésével, és utána a saját magam időbeosztásával jobban bele tudom illeszteni a családot és a munkámat. A következő nagy ilyen fordulópont volt az életemben, persze, mikor az ember válik, akkor ez egy elég nehéz helyzet, akkor anyagilag, társadalmilag szerintem úgy lenullázódik egy nőnél azért, hogyha ki van írva az, hogy elvált. Egy férfinél annyira nem gáz, de egy nőnél azért egy elég nagy bélyegnek számít, annál is inkább, mert valahol úgy érzed, hogy ott van egy nagy bélyeg a homlokodon, hogy valami nem sikerül. Hát leginkább azt mondja, hogy az mindenkinek a kudarc. Így van, így van, így van, így van, így van. Tehát ez egy nagy fordulópont volt az életemben. És akkor a következő nagy fordulópont, amikor úgy elindultam valamiféle másik út felé, volt egy nagy autóbalesetem, aminél 1000-ből 1 marad meg. És ott egy nagyon érdekes történet, nem emlékeztem az elején arra, hogy 3 gyerekem van, a mentőst megkérdeztem, hogy és akkor én most meghalok? És máig hallom azt a csendet, amikor nem szólt semmit, és azt mondta, hogy hát valószínűleg tartom, elég nehéz sérülése van, de életben fog maradni. És ez valahol annyira beleégett a lelkembe, hogy a kimondott szónak értéke van. Az egy utat mutat. Ha azt mondja, meghalok, szerintem ott halok meg. Utána a kórházban nem derült ki csak 3 hónap után, hogy egy nyakcsigolyám is törött. Hiába panaszkodtam, tehát a betegnek mindig igaza van. Addig, amíg ő panaszkodik, addig keresni kell azt, hogy mi az, ami neki a problémáit okozza. Ez is egy indulópont volt esetleg az normál orvosi gyógyászat mellett egy természetgyógyászati vonal felé. Mert addig a balesetedig a természetgyógyászattal nem foglalkoztál? Addig nem foglalkoztam, sőt én nagyon bigott orvos voltam, hogy mondta valaki, hogy ő most a rossz veseértékek miatt elmegy talpmasszázsra Budapestre, és én magamban, most csúnyán hangzik, de azt mondtam, hogy hát majd attól fog meggyógyulni a veseértéke. És érdekes módon megláttam azt, hogy igen, javult a veseértéke. És fogalmam nem volt arról, hogy mi az, amit én elítélek. Barbara, volt sorsfordító események az életedben? Mindenképpen nekem egy gerincműtétem volt, illetve egy gerincbetegségem, ami miatt tulajdonképpen ezt a díjat is megkaptam közvetetten. Nem tudom, melyik volt ez a pillanat, de valószínűleg az, amikor találkoztam azzal az orvossal, aki hosszú idő után azt mondta, hogy tud nekem segíteni. Nekem gerincferdülésem volt, de azok között is egy olyan fajta gerincferdülés, ami speciálisnak számított és nagyon súlyosnak, és ezen nem tudtak sem a gyermekkoromban segíteni, sem még a fiatal felnőtt éveimben. És hát valami ilyesmi volt, mint amit a Gabi is elmondott, hogy egy olyan találkozás, ahova már nem akartam elmenni, mert már nagyon sok orvos látott, és nagyon reménytelenek voltak a szakvélemények, és akkor a családom révén megismerkedtünk egy magyar gerincsebésszel, aki Svájcban dolgozik, és ő nagyon egyszerűen annyit mondott, hogy
ő ezt meg tudja gyógyítani. És hát ez elég hihetetlen volt, én nyilván nem is hittem az első pillanatban, hogy ez így igaz, azt gondoltam, hogy ő nem ért hozzá, mert hát eddig csak az elkeserítő szakvélemények voltak, és hát ha meg tud gyógyítani, az egy nagy gerincműtét volt, de én azonnal mondtam, hogy akkor én ezt szeretném, és bármit, csak ne kelljen ezzel a betegséggel élni. Nekem 10 éven betelt durván, tehát amikor már látványos volt ez a betegség, és 10 év telt el addig, ameddig ez a műtét bekövetkezett. Azt jelenti egy kamaszlánynál a látványos, hogy ennek igen. Látható jelei vannak, más azonnal észrevette, hogy neked ez a problémád. Az a súlyoságtól függ, hogy azonnal észreveheti, nekem ilyen értelemben szerencsés voltam. Ez a betegség az aszimmetriákkal jár, azzal, hogy a lapocka, a derék az nem egyforma, tehát van egy aszimmetria az emberi testen, hiszen a gerinc első alakban görbült, meg még el is tekeredik. Uh-huh. Ez súlyosabb esetben bordapúppal is jár, nyilván ez a része, amit nagyon nehéz, főleg lányoknak elviselni, ez egy lánybetegség inkább. És nekem ez persze nem mindig látszott, csak hogyha lehajoltam, viszont akkor is nagyon nehéz ezzel a betegséggel élni. Tehát azóta is minden nőn és minden páciensem látom, akit megismerek, úgyhogy nekem 10 évnyi szomorúságom volt ebben, és 25 éves voltam, amikor megkaphattam ezt a műtétet, meg ezt az orvost, aki pedig úgy jött ki a műtőből, hogy talán annál is jobb lett, amit ő várt, és ez az ő szintjén sem jelent keveset, hiszen egy világszinten megbecsült szakemberről beszélünk, és tényleg katartikus volt. Hány órás műtét egy ilyen? Hát ez a gerinc műtétek között ma már tudom, hogy az enyém rövidnek számított, egy 7-8 óra közötti, de ő maga is, meg a súlyosabb esetekben ez 12-14-20 órás műtéteket is jelent. Tehát azért én csak mindig arra gondolok, hogy egy ember 20 órát koncentrál egy stábbal együtt, tehát ezt tegyük hozzá. Nem, ők cserélődnek. Cserélődnek? Ez a Jeszenszky doktor úr mellett úgy van, hogy a stáb az cserélődik, senki nem bír 20 órát, csak ő az a legenda. Hogy... egy valaki műt, és körülött az hát emberek cserélődnek hogy... a 20 óra alatt. Elképesztő, hogyha az emberek ilyet hallanak. Picit az van ebben, Zsuzsa, nem, hogy ez a díj többek között arra is nagyon jó, hogy ha nem mutatódnak meg az aranyanyuk és a mögöttük lévő teljesítmény vagy elhivatottság, akkor olyan könnyű lesöpörni az asztalról dolgokat. Te mit hoztál otthonról? Közgazdász vagy? Tehát nem feltétlenül gondolta volna az ember, hogy az életednek egy nagy állomása az aranyanyú lesz. Én valóban közgazdász vagyok, de én egy olyan családból származom, ahol egyébként mindenki író, festő, művész és humán értelmiségi. Igazából én vagyok egy kakukk tojás. Az én munkámban ez a díj egy rendkívüli dolog. Tehát ez egy olyan projekt, amit én személyesen is nagyon-nagyon szeretek, és minden évben azt érzem, hogy ezzel mi tényleg valami jót teszünk. Nagyon sokat beszélünk manapság a vállalatoknak a társadalmi szerepvállalásáról, de úgy gondolom, hogy több valós tartalmat kéne mögé tenni, és most, hogy már 4 éve megy az Aranyanyú díj, most már tényleg látni azt, hogy ez egy nagyon is valós tartalom, ami e mögött van. És amit külön nagyon jó látni, hogy és ami nekem személy szerint egy nagyon jó élmény, hogy tényleg nyitott a társadalom a pozitív példákra. Tehát nekem például az egyik legnagyobb sikerélmény volt az, amikor az egyik aranyanyunk benn volt az egyik reggeli műsorban, sokan látták a műsort, egy neonatológus koraszülött ellátásban dolgozó. Volt nálunk is vendég. Igen, az Edith. És ezt követően felhívták telefonon abszolút magánszemélyek, hogy látták a műsort, és szeretnének segíteni az osztálynak, és egy sok millió forintos lélegeztetőgépre összedobták a pénzt. Abszolút. Ez a célja ezeknek a műsoroknak. Nagyon, nagyon szép kisfilmek készültek az Aranyanyú díjátadásra, amelyekről úgy is éreztük, és mi is magunk is forgattunk a díjátadón, hogy szeretnénk jobban bemutatni a jelölteket, illetve főleg a döntősöket, úgyhogy dr. Mangó Gabrielláról is készült egy film, íme ezt már is mutatjuk. Körülbelül 3 éve jöttem át a doktornőhöz, és már az első találkozáskor nagyon megnyerő személyisége volt. Már a megjelenése, az üdvözlése, a fogadása, hogy a betegeit fogadja, már az önmagában fél gyógyulással fölér. Nagyon segítőkész, tehát
nincs nap, hogy ne segítene, és ugyanígy az e-mailes, a telefonos megkeresések is. Nem láttam igen orvost, aki ennyire sokrétű és mindent fejben tartó. Valahogy olyan hetedik érzékkel érez meg dolgokat. Különleges orvos, ember, anya, aki annyi mindennel foglalkozik az életbe, a versírástól kezdve, a természetgyógyászaton át, a úgynevezett normál orvoslásig. Ő a család központja, tehát a gyerekek azok a leginkább mindent vele beszélnek. Egy kivételes ember, van neki 7 gyereke. Ha valaki 7 gyerek mellett ezt a feladatot ilyen színvonalon el tudja végezni, mint ahogy a doktornő, hát az csak anyúnyi lehet. Az, hogy titeket jelölnek, és az első mondatban ugye a te jelölődet láttuk, aki azt mondja, hogy bizony egy valami még megkülönbözteti a tehetséget, vagy a szaktudást, azt az, hogy szól a másik emberhez. Tehát az, hogy abban az időben, ameddig a rászorult emberekkel az ember foglalkozik, a minden pillanatában kellene tudni ezt hozni. De ki az, aki erre képes, gondolhatjuk? Hogy mi az, amitől ezt ti megtanultátok, azt a hangnemet, én nem tudom, ami hogy szükséges? Nem tudom, meg lehet-e tanulni. Tehát ha bejön egy, van úgy, hogy úgy megyek ki a váróba, hogy megkérdezem, ki az, aki nem tud nélkülem élni. Hát már erre, ha valaki bejön, de nem azért, mert én ezt akarom a betegnek sugallni, hanem eleve, aki ott ül, egy beteg kiszolgáltatott problémái vannak, egy kicsit jobb kedve lesz. Én azt gondolom, hogy ha valakinek nagyon-nagyon sok, ha fáj valakinek a feje, ha rágondol arra, hogy fáj a feje, még jobban fog fájni. Ha valami eltereli esetleg az ő gondolatait, ha egy kicsit könnyedebben veszi ezt a problémát, lehet, hogy elmúlik. Tehát nagyon-nagyon sokszor az, hogy úgy érzi a beteg, hogy őt megértik, hogy itt van és minden problémájával komolyan foglalkoznak, de ezt nem lehet másként csinálni. Akkor már eleve van egy bizalom, amiért nem kell megküzdeni, és sokszor, ez most lehet, hogy furcsán hangzik, de nagyon-nagyon sokszor, de hát ezt nem kell mondani, a szervi bajok mellett ott van a lelki probléma. Hogy? Tehát csinálhatunk bármit, és hogyha a lelkekhez nem találja meg az utat valaki, akkor nagyon-nagyon sok munkát kell belefektetni. Egészségügyi szakdolgozó kategóriában legyőzte Schuster Barbara, az ő filmjét látjuk most. Eszternek a gerincfeldülését 2012-ben vettük észre, és így kerültünk el ide Budapestre egy doktornőhöz, ahol már a röntgenvizsgálat is bizonyította, hogy valóban nagyon komoly gerincferdülése van. Először így nagyon-nagyon megijedtem, mert nem tudtam, hogy mi az, amit kell hordanom, meg hogy miért, meg hogy minek. Rengeteg kérdésünk volt. A közösségi oldalon találtuk meg így ezt a korzettes kis közösséget, és csatlakoztunk hozzájuk, így ismertük meg Barbarát, így ő aztán minden kérdésünkre válaszolt. Nagyon fontos, hogy van egy ilyen támogató alapítvány, főleg, hogy olyan emberek dolgoznak benne, akik maguk is átélték ezeket a problémákat, mert ők sokkal hitelesebben tudják előadni, hogy miért fontos ez, hogy miért fontos a gyógytorna, miért fontos a fűző. A fűzőhordásban nekem legtöbbet az segített, hogy megtudtam, hogy mások is vannak rajtam kívül fűzőben, és szereztem fűzős barátokat is, ez pedig a táboron és Barbarán keresztül sikerült. Barbara hozott össze a gyerekekkel, akik ugyanúgy műtöttek, mint én, és ez óriási segítség volt. Kitartást, még több szorgalmat adott. Egyedül nem hiszem, hogy így átléptem volna ezeket az akadályokat. Nagyon sokat segítettek a táborok, barbiék. Barbara személyiségének van jelentősége a mi életünkben. Tehát mindegy, hogy ő orvos lenne, vagy gyógytornász, vagy bárki, ő a segítségnyújtásával és a megszerzett vagy átadott tudásával jelent számunkra nagyon sokat. Kaptam a napokban egy mondatot egy évvel ezelőtt operált felnőtt nőtől, hogy a bátorság ragadós, ha egy valaki kiáll, a többieknek is kiegyenesedik a gerince. Barbara, hogyha az ember
a sorstól kap egy ilyen betegséget, amilyen tiéd is volt, abból még nem biztos, hogy az következik, hogy ezzel fog foglalkozni. Igen. Sőt, lehetne pont az ellenkezője is. Ez az operáló orvosom miatt van így, és így kapcsolódnék a... Egy példakép miatt vagy így? Így van. Így van, és azért, amit a Gabi is elmondott, mert nem az a nagyszerű a Jeszenszky Dezsőben, hogy az is nagyszerű, hogy 20 órát áll, és az Isten adott neki olyan tudást és tapasztalatot, hogy ezt megteheti, de nem ezért, hanem azért, mert egy rendkívül alázatos és emberséges valaki, aki emellett is nagyon szerény, hogy olyan dolgot visz véghez, amit a világon nagyon kevesen. Úgyhogy egyértelműen az ő hatására formálódott bennem ez a gondolat, hogy én szeretnék a sorstársaimnak segíteni, valószínűleg nem azért, hogy én meggyógyultam, hanem az ő hatására. És aztán is úgy alakult, hogy amit itt a Gabi elmondott, hogy amióta ezen a területen dolgozom, ugyanilyen szakemberekkel kerültem össze, akik szintén nagyon alázatosak, és pontosan így van, hogy nem egy aláfölé rendeltségben foglalkoznak a fűzős gyerekekkel, vagy azokkal, akik műtétre várnak, hanem mindig középpontban az adott gyerek áll, és ő a legfontosabb. Nem mi magunk. Igen, de mindig arra gondolj, hogy ezekből a gyerekekből ugyanígy fog kikerülni majd segítő, ahogy te is. Igen, kikerültél. Na most először mutassuk meg a 2014-es másik 5 díjazottat, jó? 3 gyermekem van, és hát úgy gondoltam a bőrgyógyászaton belül, hogy a gyermekbőrgyógyászat egy olyan terület, amivel hosszú távon szeretnék foglalkozni az orvosláson belül. A bőrgyógyászati klinikán tanítok 5 éves orvostanhallgatóknak, angol és magyar nyelvi folyamnak, illetve fogorvostanhallgatóknak bőrgyógyászatot. Én nem érzem úgy, hogy sok lenne, nekem így teljes az életem. Országos szinten halálosabban sérült embereket fogadunk. Ennyi és középsúlyos fogyatékkal élő embereket hozunk mindennapjaiban. Úgy éreztem, hogy hasznukra tudok válni. És itt is ragadtam. Most már 16 év, hogy itt dolgozom. Az a én hozzáállásom ez a munkához, hogy nem irányítani kell őket, nem vezetni, hanem velük menni az úton. Mi megpróbálunk elkövetni a mi régiónkban mindent annak érdekében, hogy azért ez a diabétesz, ez ne legyen annyira ismeretlen, és ne legyen annyira félő egy-egy pedagógus számára. A mi gondozásunk nem szakad meg azzal, hogy hazaengedjük őket a kórházból, hanem ezeket a gyerekeknek megpróbálunk minden olyan lehetőséget megadni, hogy egymással is találkozzanak. Segítek az embereken. Nekem ez sokat jelent. Munkában sokkal többet kell nekem mutatnom, dolgoznom. Szerintem gátlásokon az embereknek így felénk, hogy nem tudjuk elvégezni a munkánkat, vagy kevésbé csináljuk meg. Azért nem sok roma van így egészségügyben. Bántalmazott gyerekek vannak itt, akik nem azért kerültek ide, mert loptak, csaltak, hazudtak, hanem azért, mert a szüleik alkalmatlanak arra, hogy neveljék őket. Én a támaszuk akarok lenni, a segítőjük akarok lenni, én az az ember akarok lenni, hogy amikor esetleg mennek a szakadék felé, az utolsó percben meg oda dobom a kötelet. Megérkeznek a jelölések. Na és akkor mi van? Mindenki kap egy csomagot, már hogy a zsűriből? Mi a díj megalapításakor is elmondtuk azt, hogy ez nem egy objektív kritériumrendszeren alapuló díj, tehát ebbe óhatatlanul benne van a zsűrinek a szubjektivitása. Bejönnek a jelölések. Idén 385. Igen, ami egy nagyon... Az óriási szám. Az egy óriási szám, igen. És ami még azt gondolom, hogy szintén egy nagyon, nagyon magas szám az, hogy a közönség szavazatoknak a száma több, majdnem 11 000 ember szavazott. Ezeket a jelöléseket a Rácz Zsuzsi átnézi, illetve mellette is van pár ember, aki ebben neki segít, és a zsűri elé már kategóriánként csak 3-3 jelölést viszünk, hiszen nem lehet lehetetlenségennyi jelölést végigolvasni. Arra is próbálunk figyelni, hogy valamilyen módon ne csak a főváros, vagy ne csak a vidék jelenjen meg, hanem legyen egy országos lefedettsége. Most azért mi megmutatjuk azokat is, akik eddig kaptak díjat, tehát például tavaly, mert hogy ők is ott voltak a díjátadón.
Az aranyünnepség nagyon nagy örömöt jelentett személyesen számomra, de a legnagyobb változást az hozta, hogy a kórházpedagógia fogalmát megismerte az egész ország szinte. Rengeteg lehetőséget kaptam arra, hogy meséljek a munkámról, és így ezt a munkát egy picit a köztudatba behozzam. Úgyhogy nekem ez nagyon sokat jelentett. Nagyon sok segítséget kaptam azóta a munkahelyemen. Föl tudtam venni új munkatársakat, művészterapeutát. Egy olyan csapat van most mögöttem azóta, amit azt gondolom, hogy nagy részt ennek az Aranyanyú díjnak köszönhetek. Elkezdtünk azon dolgozni, hogy azt a módszert, ami alapján én dolgozom, elkezdjem olyan mélységekben megérteni, hogy tanítani tudjam. És mellém állt néhány szülő, pszichológusok, orvosok, hogy együtt tegyünk azokért a családokért és anyákért, gyerekekért, akik abban a helyzetben vannak, hogy másképp fejlődő gyereket nevelnek. Én szépen mondtam, másképp fejlődő gyereket. Igen. Ugye most már 28 aranyanyú van, tehát ezt most már bátran mondhatjuk, hogy itt egy nagyon komoly társadalmi összefogásról van szó. Mert ennek ez még az igazi nagy hozadéka. Igen. Hívtam egy meglepetés férfi vendéget, aki hát a munkája során 80%-ban nőkkel dolgozik, és látja, hogy hogyan hat a két nem egymásra. Íme. Mai meglepetés férfi vendégünk Katus Attila, személyi edző, életmód tanácsadó, világ- és Európa-bajnok sportoló. Nagyon sokat dolgozik, 7 napból 7-et. Fogadják őt szeretettel! Szia Attila! Te mit tudtál az Aranyanyú díjról? Hát én sok mindent, és a Bekes Zsuzsival mi együtt dolgozunk egy programban, ami tavasszal össze szokott megtörténni, és már évek óta, úgyhogy mi sokat is beszélgettünk a díjról, sőt a tavalyi díjátadón azt hiszem, hogy ott is voltam, ha jól emlékszem. Hát vagy legalábbis ezzel kapcsolatos rendezvényen. Ezzel kapcsolatos rendezvényen voltam ott, úgyhogy számomra egy különlegesen kreatív és jó ötlet. Én azt látom a mai világban egyébként, hogy nem csak, hogy keveset köszönünk egymásnak, keveset mosolygunk egymásra, hanem általában mindig azt veszük észre, hogy a másikkal mi a probléma. Uh-huh. Miért nem végzi jól a munkáját, mit rontott el, mi a hibája a külsejében, stb. Viszont nagyon ritkán dicsérjük meg a másikat, adott esetben a hölgyek a liftben, hogy jaj, de jól nézel ki ma, vagy de jól néz ki ön ma, akár ismeretlenül, milyen csinos, milyen szép a sminkje, milyen szép a ruhája, ez ritkán fordul elő. Tehát én hiányolom azt, hogy gyakrabban megdicsérjük egymást. Gyerekkoromban én nem köszöntem meg elégszer édesanyámnak a vasárnapi ebédet. És azt gondolom, hogy nem egy nagy dolog megköszönni, nem tart sokáig, de édesanyámnak óriási örömet okoztam, és amikor megköszöntem, megölelem a mai napig is, én érzem, hogy rengeteg energiát adok. Tehát szerintem ennek a díjnak az a funkciója, hogy talán nem egy akkora tett ezeket a hölgyeket kiválogatni és a díjakat átadni, de mégis óriási energiát ad ezeknek az embereknek és az őket körülvevő embereknek, úgyhogy szerintem egy fantasztikus dolog. Az a lényeg, hogy meg lehessen őket mutatni, az a lényeg. Gyógyszerész az édesanyád. Igen. Úgyhogy... Te mit hozol otthonról? Mert azt szerintem a hozzáállást az ember, a munkához, az emberhez, az ügyhöz való hozzáállást, azt otthonról hozza. Így van, tehát édesanyám gyógyszerész, és az egészség azért egy fontos szempont volt nálunk. Mi a bagósoktól mindig is menekültünk, tehát a édesapám mindig így azokat az embereket, akik dohányoznak, hogy na, ő is bagózik. Szóval nekem ez egy tiltószó volt, és tényleg az egészség fontos volt, úgyhogy nekem van egy aranyanyú már egyébként, ő édesanyám, és szerintem mindenkinek van valahol remélhetőleg egy aranyanyúja, saját édesanyja, vagy édesapja, aranyapuja is, tehát ő az egészségügyben ugye Szegeden végzett, és utána Pécset, ahol elkezdett dolgozni, Pécsnek a legnagyobb gyógyszertárában, onnan ment nyugdíjba, tehát ő egy nagyon szép karriert futott, és nagyon szerették őt, szakmailag sokra tartották Pécset, most már nyugdíjas, úgyhogy az egészségügyet én közelről látom, és azt is látom, hogy mennyi munka van bele, mennyi mindennel találkozik egy ember, aki az egészségügyben van, miket kell neki átélnie, hogy felértékelődik az egészség, és azt is, hogy mennyit kell tanulni ahhoz, hogy még valaki még egy nagyon nagy dolog legyen. Van ebben az Aranyanyú díjban, és az az, hogy elkezd járni az ember agya, hogy én kit jelölnék, és már egy pozitív gondolkodásra késztet. És tényleg az ember így ül, és emlékszem, hogy a Rácz Zsuzsi felhívott, és azt mondta, hogy te kit jelölnél.
amikor egyszer kérdezte tőlem, mert hogy a honlapra szeretett volna én. És én elmondtam, hogy volt egy középiskolai tanárnőm, dr. Podoski Anna, aki nem is olyan régen halt meg, sokunknak volt legendás magyar tanára, és én tudom pontosan, hogy neki mit köszönhetek, hogy hogy indított el a pályán. Szó szerint sajnos nem tudom őt már ajánlani, mert akkor nem volt aranyanyú díj, de egy olyan pedagógus, aki mondjuk 45 évet töltött el a pályán, és bizony nagyon sokan sokat köszönhetünk neki. Tehát most mindenki agyalhat, most gondolkozhat azon, hogy vajon kit fog-e jelölni a következő évben. És azért itt óhatatlanul kell arról egy picit beszélni, hogy mi a társadalmi megbecsülése a nőknek. És aztán persze azon is, hogy a férfiaknak, de hogy a nők hol vannak ebben. Te mit gondolsz, hogy mivel lehetne ezt, én azt mondom, javítani? Hát ez egy nagyon nehéz kérdés. Én amiről azt gondolom, hogy érdemben tudok nyilatkozni, az leginkább az, hogy a magyar üzleti életben hogy áll a nőknek a megbecsültsége, és azt gondolom, hogy ott még bőven van mit javítani, tehát hogy ez az üvegplafon szindróma, ez abszolút működik szerintem, nem hiszek a női kvótával. Azt gondolom, hogy olyan körülményeket kéne teremteni, hogy egy nő érvényesülni tudjon az üzleti életbe, és ugyanakkor meg érvényesülni tudjon nőként, feleségként. Én milyen hiszek egyébként abban, hogy csak akkor tudunk igazán sikeresek lenni nőként a szakmában, hogyha otthon is azt érezzük, hogy helyt tudunk állni anyaként, feleségként. Tehát hogyha az egyik nagyon-nagyon hátrányt szenved, az kihat a másikra is. Tehát én azt gondolom, hogy bőven van még mit tenni, és egyébként az aranyanyú díj egy kis lépés abba az irányba, hogy a nőknek valahogyan a társadalmi megbecsültségén egy picit tudjunk javítani. Ez egyébként nem egy magyar szindróma, tehát hogy ez azért a régió összes országára igaz. A saját szakmátokon belül ti hogy érzitek ezt? A saját környezetetekben hogy érzitek ezt? Tehát a nők társadalmi megbecsültsége hol tart? Én a díjátadón is azt mondtam, mert egy kicsit talán kivételes helyzetben vagyok, én lényegében csak férfiakkal dolgozom. Ez persze abszolút személyes történet, tehát nem az általánosságokra igaz, de én nagyon büszke vagyok arra, én ortopéd sebészekkel, ortopéd műszerészekkel dolgozom, természetesen nőkkel is, meg gyógytornászokkal is, de én hihetetlenül megbecsültnek érzem magam a saját területemben, mert abszolút partnernek tekintenek, és azt mondják, hogy az hiánypótló, amit én csinálok, egyfajta ilyen közvetítést a betegek és a szakemberek között. Úgyhogy a személyes válaszom az ez, hogy én köszönöm, jó hallani. Nagyon jó hallani. Ne keres hibát, akkor már hagyd is abba. Így maradjunk annyiban, hogy neked jó így. Gabriella. Én egyébként most kérdezgettem a betegeimet ennek kapcsán, hogy vajon a nők társadalmi megbecsülése és a nők szerepe szerintük mi lenne. És ilyen válaszokat kaptam legtöbbször, hogy a család a legfontosabb, a gyereknevelés. Kaptam olyan választ, hogy az építkezés. Tehát, hogy egy nő építi a családot, a férjét, önmagát. Kaptam olyan választ, hogy a nőnek az a szerepe, hogy inspirálja a férfit, amiben tényleg van azért valami, mert úgy látom, hogy a férfiak is azért a sikeresebb férfiak mellett mondják, mindig van egy sikeresebb nő mellette. Azt látom, hogy a nők egy másfajta megközelítést adnak dolgoknak, mint a férfiak, és szerintem azért valahol hallgatnak a nőkre, csak valahol elveszik talán a nyilvánosság a részükre, hogy ki is tudjanak állni vele, hogy hát ez az ő érdemük, és nem bújjak el a férfiak mellett. 80%-ban nőkkel dolgozol, ugye? Igen, nem csak a munkám révén, hanem a munkatársaim is nők. Tehát van nekem egy csapatom, akivel dolgozol, és nőkkel jobban tudok együtt dolgozni. Egyrészt valahogy a nők jobban meg tudják szervezni az életüket, megszokták azt, hogy több dologra kell figyelni, és valahogyan jobban is hallgatnak rám talán. Úgyhogy emiatt én nagyon szeretek nőkkel dolgozni. Számomra megfejthetetlen az, hogy hogyan tud valaki a szakmájában, mondjuk a Zsuzsit én nagyon jól ismerem, és ő egy eklatáns példa erre, hogy hogyan tud megfelelni otthon, a munkájában, minden töleten, ilyen magas szinten teljesíteni mindenhol, és ő sportolni is jár, tehát azt is tudom, látszik is rajta, néha a sebesülése is, tehát mindent olyan 100%-kal csinál, számomra, mert az, hogy én sikeres vagyok a szakmámban, a sportban, stb., az egy nagyszerű dolog, de az egy területen való sikerességet jelent, de sok területen sikeresnek lenni, az számomra egy óriási dolog, és itt azért vannak erre példák itt. A példaképekről beszéljünk egy picit, mert szerintem ez egy nagyon fontos dolog, ti magatok azzal, amit csináltok, tehát egyrészt ott a pozitívum, hogy
hogy fölhívjátok a figyelmet a munkátokra, illetve azokra a csoportokra, akikre föl kell hívni a figyelmet. Felhívjátok a figyelmet adott esetben bizonyos jelenségekre, legalábbis az aranyanyudi, mert ugye volt nekünk egy roma származású nővérkénk, akinél csodálatosabbat, keveset láttam ott, igen, a Kistarcsai Kórházba dolgozik, és elképesztő, hogy milyen előítéletek küzdött le, és micsoda hitvallása van, és ott áll mögötte a családja, a gyerekei. Szóval, szóval ezeket azért meg kell mutatnunk ahhoz, hogy egy társadalom igazságosan tudjon reagálni, akár ilyen kérdésekben is, hogy ki honnan jön. Tehát ez egy fontos dolog. Ezért is tűnik nekem nagyon fontosnak, hogy beszéljünk arról, hogy nektek kik a példaképeitek. Te azért mondtál egy orvost, aki a példaképed. Ha személyes példát mondanék, és akkor csatlakoznék az Attilához, bár nem az édesanyámról van szó, de a sztoriba úgy jön bele édesapám felesége, hogy ő találta nekem a Jeszenszky Dezsőt, az orvost, aki megoperált, és ő egy gyerekorvos, és mi több házasságból vagyunk négyen, akiket egész kicsikorunktól nevelget, meg terelget, és abszolút ötvözi ezt, amiről beszélünk, tehát azt, hogy valaki hogyan tud több gyerek mellett gyerekorvosnak lenni, és olyan gyerekorvosnak, amiben nem az a nagy dolog, hogy gyerekorvos, hanem az, hogy mosolyog, és hogy rajongva szeretik most már több nemzedék is a saját körzetében, tehát nem az elismerés, meg nem a nem tudom milyen díj miatt csinálja, hanem azért, mert nagyon szereti azt csinálni. Kéne jelölni. És nagyon... Igen, jut én eszembe. Nem tudom, de majd kéne a páciensei... Igen, mindenképpen. Remélem. Szóval fontos a példakép, Gabriella, példakép. Ki a te példaképed? Nekem, aki nagyon sokat adott, az a volt gimnáziumi osztályfőnököm, Hégely Györgyi, ugye? Margó, akivel manapság is még kapcsolatban, ugye? Vagyunk, most is minden versemet látja, és minden verset hál' Istennek meg is kritizál, hogy szerinte hol kellene javítani. Én nagyon, nagyon szeretem a Margót. Ő nem látom át, hogy melyik életébe jár össze Margóval, nem látom át. Ő úgy érzem, hogy megtanított arra, hogy merjük egymást szeretni. Tehát nekem ő nagyon-nagyon sokat adott. A másik nagy példaképem Audrey Hepburn, de hát azt mindannyian szerintem szeretitek. Szerintem ő egy fantasztikus nő volt, és a harmadik pedig Hófehérke. Nem mondod? Igen. Azért, mert nálatok is 7 gyerek van, vagy mi van? Lehet, vagy hogy ez is benne van. Hát ha belegondolsz, azért Hófehérke egy ott el akarta tenni láb alól, ugye a gonosz mostoha, mit csinált, nem halt meg jól, hanem gondolt egyet, és ugye menekülőre fogta. Tehát előrefelé menekült. Ez egy nagyon fontos dolog, mert csinálhatott volna ő sok mindent, de ment szépen a saját maga útján. Egy nagy családról gondoskodott, most ha kicsit gonoszkodni akarnék, akkor rákényszerítette a főztjét egy idegen társaságra éveken keresztül, de egy nagy családot vett a nyakába, a Hófehérke. Ugyanakkor még csodákra is képes volt, amikor jött a herceg, és esetleg egy társadalmi pozíciót kellett neki betölteni, mert ugye azért az alma az kijött belőle. De tovább gondoltak, tehát, hogyha, ezt a mesél. Tehát azért, hogyha a Hófehérke szerintem, és a másik azért szerintem, a másik ezzel kapcsolatban, hogy, és ezt mindenkinek üzen, hogy a lelkünk mélyén mindannyian gyerekek vagyunk. És ezt a gyereket nem szabad hagyni, elsönyvedni, meghalni, azt valahol meg kell őriznünk, mert szerintem ettől leszünk tisztában. Abszolút, abszolút. Zsuzsa, példakép. Neked ki? Nekem több példaképem is van. Biztos nagyon evidens, de nekem egy nagyon nagy példakép a saját édesapám, aki egy nagyon, nagyon bátor és hithű ember, ami nem mindig könnyű. És rajta kívül pedig nagyon sok példaképen van. Tehát nekem az aranyanyuk is mind példaképpé váltak, abszolút, ezt egészen őszintén mondom. De az aranyanyú zsűriből is vannak példaképeim. Én például nagyon felnézek Nagy Tímára, aki pár hónappal egy szülés után tudott olimpiát nyerni, ami számomra teljesen elképzelhetetlen. És hát az aranyanyuk mind példaképek számomra, és amióta ezt a díjat csináljuk, azóta minden évben ott lüktet a fejemben az a gondolat, hogy soha, soha az életben nem merjek panaszkodni. Tehát amikor azt érzem, hogy fáradt vagyok, nehéz nekem, kimerült vagyok, én egy hős vagyok, akkor ezt nagyon gyorsan el kell engedni, mert ezekhez a nőkhöz képest egy nagyon erős érzés az, hogy amit mi csinálunk nap, mint nap, az azért nem olyan nagyon sok. Nem. Hova tud tovább fejlődni egy ilyen díj? Lesznek-e új kategóriák? Mi van az aranyapukkal? Így van. Igen, ezt nagyon sokszor megszokták. Hát ez annyira adja magát, ez az aranyapu, mert most már csak...
Én szerintem nagyon sok aranyapu is van az országban, de mi egyelőre maradunk az aranyanyugdíjazása mellett ennek ellenére. És nem szeretnék most sok titkot elárulni, hiszen a díj jövőre lesz 5 éves, és gondolkozunk azon, hogy, hogy az 5. évfordulót hogyan tudjuk méltó módon megünnepelni. Úgyhogy ez maradjon egyelőre a jövő titka, hogy mi meggondolkodunk. De hogy gondolkozzunk rajta, az biztos. Hát persze, igen. Most már mondom, ez olyan társadalmi összefogás lesz, hogy muszáj is. Ennyi példakép és őstörténet után még egy nagyon fontos eseményről kell beszélnünk. Idén a Magyar Ökumenikus Segélyszervezet a kezdvezményezetje a közmédia jónak lenni jó elnevezési jótékonysági kampányának, és az MTVA-in már 3. alkalommal indít gyűjtést. 2012-ben a Böjte Csaba szerzetes alapította a Dévai Szent Ferenc Alapítvány, 100 millió forinttal lett gazdagabb, annyit tudtunk segíteni, tavaly pedig a katolikus Caritas csak nem 120 millió forinttal sikerült támogatni a befolyt adományokkal, és én úgy tudom, hogy ebben az évben ebben te is részt veszel. Hát az Ökumenikus Segélyszervezettel azért már elég régóta együttműködünk, nagyon sok programjában veszek részt, úgyhogy nagy örömmel veszek részt ebben. Milyen a kapcsolatod a szervezettel? Hát én azt vettem észre, amikor elkezdtem velük dolgozni, hogy rendkívül becsülettel, szívvel, lélekkel végzik a dolgokat, és nagyon profi módon. Tehát a profizmus sem hiányzik, ezért ilyen sikeresek, ezért hallunk róluk ilyen sokat, és ezért jutnak el igazán az emberekhez, és elérnek azokhoz az emberekhez. Hát nem mondom, hogy mindenkihez, de sok olyan emberhez eljutnak, sok olyan családhoz, gyerekhez eljutnak, ahol azt gondolom, nagy szükség van rájuk, úgyhogy én személyesen is megtapasztalom ezt sokszor, hogy milyen örömet lehet okozni az embereknek, és valóban az ember azonosítja magát. Amikor én reggelente fölkelek, bármiféle problémám van, én mindig csak egy helyzetjelentést nézek, hogy hol vagyok, és körbenézek, hogy hogy élnek az emberek, milyen helyzetben vannak, és rögtön nagyon boldognak és szerencsésnek érzem magam. Úgyhogy, és még egy gondolatot, hogyha mondtatok, szerintem az aranyanyuknak egy közös jellemzőjük, hogy amikor fölkelnek, senki sem dolgozni megy. Abszolút. Igen. Azt gondolom, hogy senki nem azt érzi, hogy itt ma kőkeményen dolgozni kell, igen, pedig azt gondolom, hogy ha lecsupaszítjuk a dolgot, ez egy nagyon kemény munka, de mégis olyan hivatást végeznek, ami nekik, nem tudom a nap folyamán mikor érzik azt, hogy ez most munka. És szerintem ettől lesznek sikeresek, és ettől tudják magukat nagyon terhelni. Ha mindenki a testmozgást, a mozgás örömével kötni össze, akkor mindenki sportolna, akkor mindenkinek lenne pénzzel és ideje rá, de sajnos nem feltétlenül minden ember, én igen, Zsuzsi is, nem tudom, hogy a hölgyek, ha mozgás örömével kötnénk össze, hogy azt gondolnánk, hogy ez tényleg jó, és ez jót tesz nekünk, és jól is esik, és ez egy jó buli, akkor mindenki ott van az edzőteremben. Kicsit eleveztem, de... Az adományvonal számát láthatják a képernyőn, és ez egy nagyon fontos mondat, amit mondta, hogy nem munkaidő van, hanem szerintem elvégzendő feladat van, és nem csak munka van, hanem hivatás van, és ez teljesen mindegy, hogy kertésznek hívom, hentesnek vagy orvosnak, de tényleg ne haragudjatok, persze más a felelősség, de maga módján ugyanott tart mindenki. Én nagyon fontosnak találom, hogy egyrészt megnyissuk a szívünket egymás iránt, másrészt a civil kezdeményezés az egy örületesen nagy erő, és az aranyanyú díj és a jelölők felelőssége is ugyanez, hogy megmutassuk ezeket a kiváló embereket, akik a mi hétköznapjainkat segítik. Azért ezt szeretném hozzátenni. Vasárnap december 14-én egész napos műsorfolyammal várjuk az érdeklődőket a közmédia minden csatornáján, tehát jónak lenni jó kampány utolsó napján. Köszönöm a figyelmüket, viszontlátásra!